Mindjárt Fábrinál! A Kossuth Kifli ízei! Nagy Kálózi Eszter, Hauman Péter és Revicki Gábor. Igazad is van. A dalválogató győztese Csemer Boglárka Bogi. Öröm, boldogság, siker, győzelem. Március idusán kezdte vetíteni a Duna Televízió Fehér Béla kiváló regényéből készült sorozatát, a Kossuth Kiflit. Már maga a film is eléggé szövevényes és fordulatos, abba belegondolni sem könnyű, hogy milyen kalandokat tartogatott a forgatás a készítőknek. Elsőként hallgassuk meg Őszbői Thalwieser Karola grófnőt, azaz Nagy Kálózi Esztert. Isten hozott! Kit alakítasz a filmben? Ő egy arisztokrata, vagy szerzett arisztokrata, Őszbői Karola. Mondom, egy idősebb nő, egy csupa szeretet, kíváncsiság, humánum, bölcsesség. Tehát úgy azt gondolom, hogy mindennek ellenére, a kora ellenére, ugye az élet maga. Igen, de hát, hogy úgy mondjam, a szépség külsődleges eszközeivel rendkívül szolidan van felvértezve, és a nehéz évtizedek alatt az ellenkező nem minden támadását sikerült elhárítania. Ezt meg akartam nektek mutatni, vagy önöknek mutatni. Mutasd. Mert ez volt az egyik ékem a forgatás alatt. Jó. És ez csak, tehát nem ez a protkóm, hanem ez a protkóm. Igen. És hogy mennyire más lesz az ember egy ilyentől. Te jó Isten! Hogy tulajdonképpen most beszélgetünk, de sose fogsz komolyan venni engem, hogyha így beszélgetünk. Ugye? Na hát ez jó, hogy elhoztad, de hát ezen kívül ugye meg van öregítve az arcod, meg a frizurád, meg minden egyéb, ami azon kívül, hogy napi 16 órákat forgattatok, ez neked jelentett naponta plusz két és fél órát, ugye, amíg ezt fölrakták, majd este, amikor legyógyították. Sokan nem ismertek meg, tehát a kollégáim sem ismertek meg, akik jöttek a forgatásra reggel, és találkoztak velem, és mondták, hogy jó napot kívánok. Először én sem, csak következtettem, mert tudtam, hogy te játszott, hát akkor ennek biztos. Szóval akkor gondoltam, hogy jól sikerülhetett ez a maszk, mert igen, ez volt a cél. Nekem fontos volt, hogy ne ismerjenek meg, hogy én se ismerjek igazán magamra, hogy lássak egy olyan karaktert, aki nem én vagyok, mert hogy nem én vagyok, és hogy hogyan lehet ezt olyan közben minden rondaságával vagy csúnyaságával együtt bályossá tenni. Miután azt hiszem 3 vagy 4 hétig ilyen 40 fok körüli kánikula volt, ugye én is jártam a forgatáson több alkalommal, hát elég jelentékeny időt kellett egy postakocsiba töltenetek, ami hát szintén embert próbáló feladat volt. Technikusaink nagyon helyesek voltak, mert érezték, hogy ezt így nem lehet végigcsinálni, meg egyszerűen leolvad rólam a smink. Tehát, hogy amiatt sem, nem csak azért, hogy kicsit komfortosabban érezzük magunkat, hanem egyszerűen véd be a sminket, mert leolvad az orrom, leolvad a táska a szemem alatt, nem lehetett így. És akkor hoztak egy ilyen berendezést, mert ők gondoltak azért előre, és ki volt fúrva a postakocsinak az egyik oldala, és ahova csatlakoztatni lehetett a csövet. És akkor ezzel, de hát ez menet közben persze nem működött, ez csak akkor működött, mikor átállási szünetek voltak, és akkor kicsit ki lehetett hűteni a kocsit, de ahogy beültünk és elkezdtünk dolgozni, akkor gyakorlatilag 10 perc alatt gyakorlatilag ugyanez volt, igen. Be kellett esned egy tóba. Méghozzá, amennyire tudom, akkor már nem volt azért annyira kánikula. És nem volt azért annyi ruha, hogy folyamatosan tudjuk cserélni, vagy folyamatosan meg tudjuk szállítani. Tehát bekerültem, beestem a tóba, és utána ott kellett órákon átállnom a ruhában, vizes hajjal. Úgyhogy én rettenetesen fáztam, bármilyen meleg lehetett volna szerintem. És akkor kaptam egy ötletet, illetve kaptam egy segítséget, felvettem egy búvárruhát alá, ami tulajdonképpen lehúzott így a tófenekére. És azt gondolom, hogy utána meg még a búvárruha hidege is, tehát abban is rettenetesen. Ugye a rögtönös búvárok erre ajánlanak egy módszert. Igen, de én azt nem mertem kipróbálni. Mi lehetett ez a módszer?
Valaki tudja? Nem mondjuk, megtessék egy kicsit gondolkodni, hát mondjuk egy önfűtés ennen vérünkből kell egy kis meleget ugyebár belerakni. Megszámlálhatatlan szerepben láttuk már, de talán cukrászmesterként és hajtóként a Kossuth Kifliben állt először a kamerák elé. Következzék Vödric Demeter, vagyis az őt alakító Hauman Péter! Szervusz, köszönjük szépen, hogy eljöttél. Foglalj helyet! No, hát kérlek szépen híres osztályban végeztél, ahol te és Koncz Gábor, hát mondjuk így kakuktojásként szerepeltetek. Hát annyiban kakuktojásként, hogy egy rendkívül szigorú felügyelet alatt nevelkedtünk. Ádám Ottó, akinek rengeteget köszönhetünk, ki nem állhatta az olyan tréfamestereket, mint Koncz meg én voltam. Ő amúgy is mindig ilyen komoly ember volt. Még annál is komolyabb. Igen. Koncz játszott a Novotnit, a rendőrfelügyelőt, azt hiszem, az, én meg a Csölpapát. Koncz gondoskodott arról, hogy megfelelően... Melyik darabról van itt szó azért? Ez a Három a kislány. Három a kislány. És Koncz gondoskodott arról, hogy megfelelő legyen a megjelenése, hogy ezt honnan utána, azt tudom azt, hogy Rózsahegyi Kálmán jött be mindig úgy a színpadra, hogy előtte ugatott magának, majd kinyitotta az ajtót, és azt mondta, hogy Csiba te! Utána megjelent. Ez kellett, hogy ő magát harci helyzetben pumpálja? Meg hogy biztosítsa a belépésnél a sikerét. Ja úgy, aha, igen, igen. Volt egy olyan szövegem, amíg én vissza nem jövök ebbe a szobába, egy légy se ki, se be. Világos? Érthető volt, amit mondtam? Mondták, igen. Megfordultam, mentem kifelé, majd egy ilyen dongó hangját hallattam. Azonnal megfordultam, hogy merre van. Akkor az én mesteremet már nem lehetett látni, már bőven nem volt a zsőjébe. Behúzta magát, de ezzel még nem ért véget. Következő történt. Elkaptam a dongót, most már megnyugodtam, majd kifelé menet megszólalt a markomba. Akkor még egy gesztus volt, hogy ezt fejezze be. De ennek az lett a következő, hogy amikor elengedtek engem hogy befejeztem a főiskolát, mehettem ugye színésznek. Az életbe. Azt mondta nekem búcsúszók, azt mondta, ha ezt maga így folytatja, perceken belül a kecskeméti Beretvás kocsma asztalán fog tamburázni és steppelni. Hát kérlek szépen a Kossuth Kiflire rátérve, Vödrich Demeter cukrászt alakítod, rendkívül sok megpróbáltatáson mész keresztül, hát többek között jelentős időt kell koporsóban töltened, miután Fehér Béla szerző szerint az egyik kocsi az a pozsonyi temetkezési vállalatnak egy ilyen gyászkocsi, a gyászhintó. Igen, annak az oldalában aludtam, a tetején, és most jön a java az, hogy benne is. Méghozzá úgy, hogy rám zárták a fedelét. Hát először kellemetlen volt, szoktattam szívemet a csendhez. Egyre nehezebb volt, aztán lassan annyit voltam már benne a koporsóban is, hogy egyfelől sajnáltam azt, hogy miért nem látni az én pofámat a filmen. Miért vagyok én benne a koporsóban? Másrészt rájöttem arra, hogy miután egy gyászhintóról van szó, abban a rekkentő hőségben, ugye, amiben dolgoztunk, hihetetlen hőségben, az a baldahén fölöttem egy jótékony hűvöset parancsolt odaben a koporsóról, ami ki volt bélelve, arról nem is beszélve, úgyhogy amíg mások serényen dolgoztak, én bent komolyan szundikáltam. Akkor megfogtad a jó oldalát. Na most ugye neked itt hintót kellett hajtanod, két pacival, akikkel, hát úgy vettem észre, kollegiális viszonyba kerültél szinte és mintegy. Igen, hogy finoman fejezem ki magam, némi fenntartással viseltetem a lovak iránt, ugyanis amikor lovagolni tanítottak,
egy olyan ember tanított engem lovagolni, aki soha nem lovagolt, viszont nagyon értett a lovakhoz, és a lovaglás mesterségének a megtanításához. Úgyhogy mindig volt egy ilyen távolságtartás a lovakkal kapcsolatban. Miután mondtam már ugye, hogy nagyon sokat dolgoztunk, napi 15-16 órákat dolgoztunk, hát úgy fogtam fel a lovakat, mint afféle kollégákat, a szó legszorosabb értelmében, és ezek a szegény lovak kirendelték őket már reggel 8-ra, és este 6-kor még mindig ott álltak árnyék nélkül, és a bögyök, a legyek, azok erősen megtámadták őket. Úgyhogy én letörtem egy bokorról egy nagy lombos ágrészt, és hát olyan másfél órán keresztül legyeztem a kollégákat, hogy jóval legyek velük, mert nem sokára fel kell ülnöm a bakra, és majd nagyon komolyan meg kell hajtanom a hintót, és mert ugye tartottam a lovaktól, gondoltam jobb, ha már jó előre egyességet kötünk, hogy... No, abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy van egy bejátszásunk erről, úgyhogy meg tudjuk a kedves nézőknek is mutatni, hogyan működsz a bakon már vázolt művész kollégákkal. Sátán! Elég! Na most addig rendben van, hogy a lókat be tudtam ugratni, és vágtába fogtak egy ilyen rövid távon, hanem a vágta végén ott volt az egész táb, a kamerák, a lámpák, a szakemberek, a rendező, az operatőr. Igen, na most, hogyha ezt nem fogom meg, ezzel úgy szétgázolok mindent, de miután két műterem között volt körülbelül egy olyan 6-8 méteres szakasz, annál több volt, 8-10 méter szakasz, ahol olyan ügyesen fordítottam be az egész hintót lovastul, hogy a hintó 2 keréken ment egy darabig. Relé! De meg tudtam fogni, úgyhogy nem... Na de neked ott kellett volna befordulni, vagy azért választottad ezt, hogy nem menj neki? Ezt igazán nem gondoltuk át, csak a vágta volt a fontos. A vágta volt a fontos, igen. Na de ott volt a kamera, meg minden, meg az ember. Igen. Hát gondoltad, hogy jobb a békesség. A színésznek el kell játszani azt, hogy ő tud lovagolni, mint hogy ez már megtörtént velem azóta egy-kétszer, addig nincs semmi baj, mint színész tudok lovagolni, mint civil egyáltalán nem. Hát köszönöm szépen! Egyetlen rendes önkényuralmi rendszer sem nélkülözheti a besúgó hálózatot, ahogyan azt az átkos időkben mi magunk is megtapasztalhattuk. Következzék most az osztrák titkos rendőrség feje, Schwapach Ferdinánd tanácsos, azaz Revicki Gábor. Ott slatyázz be! Nem könnyű bejönni! Isten hozott! Szervusz! A rendező adott egy instrukciót, hogy neked hogy kell kinézned, mint Schwapach Ferdinánd. Mint egy varjúnak, ugye? Azt mondta. Hát ugye gondolni kellett arra, hogy miután parókát kapok, mert van egy ilyen hiányos rész itt a fejem már évek óta. Igen. Hát egy futók és egészen enyhe kopasság, amit azzal, hogy mindent leborotváz, gyakorlatilag megkérdőjelezed, annulálod és értelmezhetetlenné teszed. Szóval megtudtam, hogy egy ilyen hosszú parókát fogok kapni, és ugye előző filmekben már kiderült, hogy én allergiás vagyok a Mastixra. A paróka ragasztóra, ugye? Igen, a Mastix az a paróka szakál is ilyen ragasztó, de minden esetre rettegtem ettől, és ezért meg is növesztettem egy kicsit a szakállamat is, mert valahogy kinézve, hogy hosszú ősz hajam volt, de hát ebből a parókából is csak egy volt, mert mint hallottam, ilyen szűkösek voltak a parókák, és rettentesen kellett vigyázni rá, mert 400 000 forint egy ilyen paróka elkészítése emberi hajból, tehát hogy az természetes legyen.
Na, egyébként még attól is féltem, úgyhogy nekem valami van a fejemen, és ez a színpadon is előfordul, akkor valahogy kizárnak a világ űrrel, nincs kapcsolatom, és nem tudok koncentrálni. Tehát van valami a fejemen, akkor nekem azt gyakorolni kell. Tehát színpadon is úgy tanulom a szöveget, a sapkámban vagy kalapom, azt föl kell tennem, mert amikor eljön az alkalom, akkor nem működök. Valahogy kizár engem valamiből ez a kalap. És megkaptam ezt a parókát, hát ezt is nagyon sokáig ragaszgatták, ugye reggelente, és hogy úgy nézek ki, mint a varjú, tehát fekete ruhám volt, egyébként nagyon szép volt a ruhám, és megkaptam ezt a hosszú hajat, és azt vettem észre, hogy a hölgyek úgy beindultak a hölgyek, hogy ilyen borzasztó nagy... Nagy változáson mentem keresztül, és akkor kezdtem sajnálni, hogy kár volt ennyire kihullatni a hajamat. A színész, hogyha előadásról vagy munkáról van szó, akkor ki tud kapcsolni betegséget, bút, bajt. Van esetleg ezzel kapcsolatban? Más állapotba kerül. Más állapotban. Teljesen. Ehhez hasonlót mondtam, ugye, hogy nem tudok lovagolni, de amikor igen. Mint színész. Ugye? Igen. Akkor én nem tudok idézni egy darabból sem, így. Hogy a Péter idéz, itt 40 éve játszott darabok, én abból sem tudok idézni, amit most játszom. Na ez elgondolkodtató. Ez elgondolkodtató. Vannak olyan darabok, Miért ez hogy van? Igazán én sem. Tehát ha hirtelen kell, akkor biztos, hogy nem tudok. Azért, mert azt a szituációban tudod. Vagy... Na de azért, ha van előadás, akkor... Érdemes. Tehát, hogy meg akkor valahogy felszívjátok magatokat, vagy koncentráltok, vagy hogy? Tehát nyilván vannak technikák a szöveg előhívására. Egyik kollégám volt így, hogy kérdezték tőle a premier előtt, hogy tudod a szöveget, ugye szóval minden rendben, minden. Van valahol egy F, de hogy hol? De ez ki volt? De nekünk is voltak ilyen kis történeteink. Emlékszel a Döglött aknákban? Ugye, a régi nagy sikeridő, a Kálai Feri és a Major Tamás játszott. És azt játszottátok ti is? Igen, ugyanazt játszottuk, csak ugye 90-ben mutattuk be akkor a Nemzeti Színházba, és ezt fel kellett frissíteni, meg voltak politikai aktualitásai, hogy munkásőrség megszökött, meg az APEC-ot létrehozták. Igen. Volt egy húzása a Péternek, amit a közönség nem látott, de azért most úgy fogom mutatni, hogy mit mutatott mindig nekem. Volt egy ilyen szöveg benne, hogy én fekszem az ágyon, beteg vagyunk, és hát egy kórházi szobában játszódik az egész darab, ugye? Odaül az ágyamra, és dicsekszik, hogy most mi van a fiával, és azt mondja Péter, hogy a fiam egyébként most Somogy-túron APEC székházat épít. De... Hát nagy is volt a publikum. Ezt így csinálta, de ő így csinálta, tehát hogy a közönség ne lát. Így csinálta, hogy a fiam Somogy-túron csak én láttam, a közönség sem látta, azért mutattam meg, hogy mit csináltam. Na de most így látok. És ki volt a ortodox kommunista, és ki volt a reakciós? Én voltam. Nem, te voltam az értelmiségi. Én lettem a Kálai Feri. Igen, tehát én a Major szerepét, nem tudom már melyik. Igen. Megcsináltad a végén. Egyébként az akkori előadásban azért nagyon sokat látogatták a főiskolások, mert a Major a végén, amikor vetélkedünk tulajdonképpen, nagyokat mondunk, hogy tudja maga micsoda, akkor a Major a Népszabadságból aktuális politikai szövegeket megtanult, vagy kivette is, még nézte is, és azt nyomta be a Kálai. És én láttam egy pár ilyen előadást, szerintem a Feri akkor lett lila a színpadon, mert a Major olyanokat mondott neki, és neki válaszolni kellett. Tehát ilyet nem szabad ám, hogy így berögtönzünk.
És a Feri meg... És kőbe teljesen lila lett, és mindig nagyon nehezen tudott válaszolni a Feri. Na, ennél a jelenetnél te is megcsináltad egyszer. Egyébként az lett az egy tapsos jelenet, tehát egyébként igen? nem volt. De ezt ne szégyeljétek, olyan szemérmesen mondott, hogy tapsos jelenet lett, hát azért dolgoztam. Elkezdtél rögtönözni, és hát ott mindig hülyéskedett a Péter, nagyon fürdött a szerepben, és az egyik alkalommal elkezdett rögtönözni, és a végén átment nőbe. Átment nőbe, és ugye kamuból még elkezdett, állós volt a jelenet, és mezitláb voltunk, mert betegek voltunk. Mezitlábban Pizsamába. És elkezdett dohányozni, és úgy válaszolgatott nekem vissza, és mi egyszer megszívta, és eldobta a cigarettát, és rálépett mezitláb, és megegyett a talpát. Legalább 4 percig háttaláltunk a közönségnek, és röhögtünk, és senki nem tudott megszólalni. Én legalábbis nem. És nagy taps lett a végén. Egyébként ez nem volt tapsos jelenet soha. Ennek volt köszönhető. Hát ezt sikerült tapsossá változtatnod, miközben a tűzoltó ügyelet gondolom idegbajt kapott, nem? Mert színházba ilyesmit nem illik. Egy kommunista primadonna, na Béla, tudod? Emlékszel erre? Na, tessék, hogy emlékszik. Fiam, összeáll egy kommunista primadonna, hát na Béla, tudod? Ilyet meséljetek, én nem akarok ilyen hülye kérdéseket feltenni, én most már olyan jól érzem magam. Ilyeneket meséljetek. És ehhez hasonlókat. De nem... Hát... Nem, most már abban a korban vagyunk, tudod. Na, fiam, hogy hívják ezt a németet, hogy hívják? Na. Fiam, hogy hívják ezt a rohadt németet, aki mindenemet eldug? Alzheimer, papa. Van ennek egy másik variációja, hogy hát tudod, hát túl vagyok a 70-en, sok mindenre nehezen emlékszem vissza, nem jutnak eszembe fontos dolgok, de most egy barátom olyan gyógyszert adott, apám azóta kivirult az élet, mindenre, pontosan emlékszem, szenzációs. Másik azt mondja, hogy hívják ezt a gyógyszert? Hú, várjál, most jó megfogtam, mert nem jut eszembe. Várjál már, na. Nézd már, van az a virág, tud fehér lenni, sárga tud lenni, piros, tövisei vannak, a bulgárok illóolajat csinálnak, mi az a virág? Rózsa. Rózsikám, édes, mit szedek én? Jaj, de jó! Jaj, de jó! Édesek vagytok, mert mikor így beszélgetni kell veletek, ilyen előkészületképpen, akkor jaj, hát semmi nem történt velünk, nem érdekes a mi életünk, miért tetszik így érdeklődni a szerkesztő úrnak, és aztán ilyen kis aranyrögöket mosunk ki. Sinkovics sztori 56-ban, ugye, hát Imre Szabad kiállt 56-ban. Igen, a Petőfi szobornál, ugye, sőt, talán a Web szobor, de Petőfi. Igen, és hát a Per Güntöt játszotta volna a Gellért Endrénél, és hát helyette más játszotta. Ugye, az 56-os szerepvállalása miatt? Igen. A József Attila színházba küldték át, ahol is egy hihetetlen sikert, a Három testőrben 8 szerepet játszott el, ami egészen... Híres volt a dolog, igen. Tömegesen jártak miatta a darabra. És visszasétált egyik délután a Nemzeti Színházhoz, és kint ül a Maklári Zoli bácsi a padon, és az Imre köszön, csókolom, Zoli bácsi, Maklári, szervusz Imre! Hogy tetszik? Jó.
Hát, Imre, miért nem jössz vissza? Hát nem hívnak, Zoli bácsi. Igazad is van. Hát kedveseim, nagyon szépen köszönöm. Nagykárosi Esztert, Hauman Pétert és Levicki Gábort látták, hallották. Igazi másoddiákként eltértetek a tematikától, hála jó Istennek! Szervusz Eszter, köszönöm szépen, hogy eljöttél. Jaj, hát ez pazar volt, köszönöm, remek volt. Szia. Köszönjük szépen! Nagykárosi Eszter, Hauman Péter és Levicki Gábor, a Kossuth Kifli 3 főszereplője.